Egésznapos programmal és többféle bemutatóval készültek a szervezők a Nemzeti Vágta lendvai futamán. A lovas rendezvényeken kívül a muravidéki rendezvény további fontos céljai között szerepelt a hagyományőrzés, valamint a nemzeti egység erősítése. 14. alkalommal rendezik meg a Nemzeti Vágtát hazánkban. Az elővágták helyszíneihez határon kívüli települések is csatlakoztak. A szervezők szerint a rendezvény évről évre színvonalasabb. Nagyon népszerű, nagyon lelkes szervezők vannak, akik ezeket az elővágtákat csinálják, egyre jobb körülményeket biztosítanak a versenyzők számára, illetve a lovaik számára. Ez az utóbbi két év ez ugye picit nehezebb volt, mert sajnos hogy gyakran ugye önhibájukon kívül nem tudták megtartani a rendezvényt, mert gyakran ez egy társrendezvényhez tartozik, kapcsolódik ez az elővágta futam, és hát nem mindig tudták biztosítani azt, hogy meg tudják csinálni, illetve az anyagi lehetőségek se úgy voltak, de azért idén igazából ez a 11, ez már jónak számít. Lendván délelőttől egészen estig tartó programok várták az érdeklődőket. A rendezvénynek a gerencje mindig a lovás versenyek. El kell mondanom, hogy a versenyzők két csoportra oszlanak, és pedig két kategóriába lépnek föl. Az első kategóriát képviselik a muravidéki lovasok, tehát ez a nemzetiségi vágta. A nemzetiségi vágta szereplői a vegyesen lakott falvak lovasai. A második csoportot a szlovén lovas versenyzők képviselik. A verseny arra is hivatott, hogy erősítse a kapcsolatot a határon kívül élő magyarokkal. Az, hogy tudjuk, hogy magyarok vagyunk, az, hogy tudjuk, hogy hol a hazánk, hogy tudjuk, hogy a huszárok és az elődeink a hazáért harcoltak, és nekünk is ez a kötelességünk, akár ne adj Isten fegyverrel, de ha nem fegyverrel, tárgyalóasztal mellett, tárgyalásokkal, békekötésekkel, beszélgetésekkel, az idegen nemzetek megismerésével, az idegen nemzeteknek a elfogadásával elérjük azt, hogy ők is elfogadjanak minket. Majd már embernek a sorsa, élet vagy halál. A római kori kocsiverseny egy visszatérő eleme a rendezvénynek. Ezt ezúttal a kecskemétieknek sikerült megnyerniük. Erősek az ellenfelek, gyakorolni kell, mély a talaj, a mély talajba kell a lovakkal dolgozni. Ugye itt is látható volt, hogy meg nagyon nem is lehet látni a porba semmit se. Olyan, mint a vakumvezetés. A végső összecsapásra Budapesten a Hősök terén kerül sor október 1-e és 3-a között.